szeretne szólni. Ó, szabadság, hadd nézzünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád epedve. Annyi éjjen által, mint kísérted, bolygott lelkünk a világban érted. Kerestünk mi égen, földön téged, egyetlen egy igaz istenséged. Te vagy örök, a többi, mind bálvány, mely lerostad egy ideig állvány. S mégis számkivetve voltál, mint a gyilkos Káin bújdokoltál. Szent nevedet bitóra szögezték, érkezésedet hóhérok lesték. Megszűnt végre hosszú bújdosásod, sírba esett, ki neked sírtásod. Bevezettünk, s uralkodás véget, elfoglaltad a királyi széket. Te vagy a mi törvényes királyi, trónusodnál ünnepelve állunk, s körülötted millió fákja, meggyújt szíveink robogó lángja. Felolvasom nektek azt a folyamodványt, melyet Tirínyi József szerkesztett. Egész Európa mozog. Egy gondolat tesz ki át egész Európát, hogy a jelenlegi állapot tovább nem maradhat. Nincs több idő hosszas halogatásra vagy tanácskozásra. Az eszmék megértek, az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. A nemzet nem elégszik meg többi egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és simlődtünk a nyomor, mellőztetés, nélkülözés és szűkölködés folytó posványban. Áldozata balán gyűlöltőnként kormány, rúton érdekének. Úgy van!
Petőfi verset írt a banketre. Halljuk! Nem érünk rá várakozni, szaporán, ma jókor van, holnap késő lesz talán. A bennünket még mostra is megvettek, az Úristen kegyelmezett nektek. Igaz! Tegnap láttam berontani egy ifjút a Pilvaxba, és hallottam, amikor elmondta, hogy most érkezett a bécsi hajóval. Ő a pozsonyi ifjúság küldötte. Elújságolta, hogy Bécsben is kitört a forradalom, Metterniket elkergették. A nép Bécs utcáin barikádokat emel. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elénk vártak, a büszke magyar rászúc népe elé. Itt az idő kivívni a magyar szabadságot. Meg kell tenni, ki kell hívni! Jönnek Petőfiék! Élen! Igen! Testvéreim, a pillanat, melyet élünk, komolyabb teendőkre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldogul. Nekünk is haladunk és boldogulunk kell. Egész Európa tengere forrt, és a népek újjászületésének meg kell történnie. Követeljük jogainkat, melyet eddig tőlük elmondtak. Halljuk! Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Felelős minisztérium Budapesten, évenkénti osztálygyűlés Pesten. Éljen! Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben nemzeti hadsereg közös terhelviselés. Úgy van! Úrbéli viszonyok megszüntetése, esküszék, képviselet egyenlőség alapján nemzeti bank. Éljen! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak Unió Erdély és Magyarország között. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Ezen jogokat követelje a nemzet, és bízzanak a erejében és az igazügy Istenében. Igen! Most menjünk az egyetemre, ott, ahol az ifjú tűz van. Először az orvosokhoz, a mérnökökhöz, majd a jogászokhoz. Előre! Menjünk az udvarra! Menjünk! Értetek jöttünk, ifjú barátaink! Jöjjetek velünk kivívni a szabadságot! Megfogalmaztuk, mit kíván a nemzet. Legyen egyenlőség, szabadság, testvériség. Uram, a törvény nevében nem törvény, az zsarnokság. A professzorok megtiltották, hogy részt vegyünk. Kicsapással fenyegettek. Nem törődünk vele. Barátaim, itt a szabadulás órája. Nem kell ilyen törvény. Most menjünk a cenzorhoz, írassuk alá a proklamációt és a nemzeti dalt. Cenzorhoz nem megyünk, nem ismerünk el többé semmit cenzor. Menjünk egyenesen a nyomdába. Szilárdság és bátorság a férfiak legszebb erénye.
Gyáva lélek az ki a szavát megszegve, a dicső harc elől hátrálni merészel. A forradalom fáklyája meggyújtatott, előbb még csak kérelemről volt szó, de most a követelés vezére lépett az ifjúság. Éljen a reform! Esküszöm a szabadság istenére, hogy addig nem fog nyugodni, míg a zsarnokság fenéjét ki nem írtottuk. Barátaim, itt a szabadulás órája. Hömpölygő zápor, hömpölygő tömeg. Szürke ruhában eső áztatta, mégis örömmel éneklő emberek, ki szabadságért meghalni kész. S hogy kezdett ez? Mind tudták, hisz ezután már nem állhatni meg. Le a bitorló, trónülő némettel, s magyar szabadság virrat fel neked. Most egy bizottság bemegy a műhelybe és kinyomtatják a programot. Mindjárt visszatérünk az eredménnyel, addig legyetek itt békével. Legyenek küldöttek Petőfi, Jókai, Pasvári, Irinyi és Vidás. Helyen! Esik az eső, és ez jó jel. Párizsban, Bécsben és Palermóban is esett, amikor a nép a jogait követelte. Kívánják kényszerítés nélkül a kikiáltott 12 mondatot és Petőfi versét kinyomtatni. Értetetlen, nincs rajta az engedélyezés. Ezt a gépet a nép nevében lefoglalom. Mert pillanattól fogva a korlátok, melyeket a nép és a sajtó közé emeltek, többé nem léteznek. Tudják-e, uraim, milyen nagy felelősséget vállalnak önök magukra? Igen, uram, tudjuk. A szilárd akaratnak hódolni fog. Hol tömeg akar, ott az egyénnek engedni kell. A nép előtt meg kell hajolni. Íme a szabad sajtó legelső szülötte. Szabad a sajtó! Ma született a magyar szabadság, mert ma esett le a sajtóról a bilincs. Szép vagy te újszülött, mert nem fürödtél vérben. Uraim! Szentehely! Itt kezdte a magyar sajtó első működését. Most húzzák a lélekharangot, mikor eltemettük a cenzúrát. Kívánjunk néki örök nyugodalmat! Most oszoljunk szét, és délután 3 órakor a múzeum udvarára gyülekezzünk. Előre! Hiába minden szép és jó beszéd, ha meg nem fogjátok az elejét, ha a kezdetnél el nem kezditek. Sajtószabadságot szerezzetek. Sajtószabadságot, csak ezt ide, ez oly nagy, oly mindenható ige a nemzetben, mint az Isten legyelje, amelyen mindenséget teremtett. Hol ez nincs meg, bár másképp mindenek eláruló bőségben termelnek. Bár az utolsó szolga és a por zsebéből aranyok marokkal szól, azon nemzetnek még nincs semmilyen, azon nemzetnek kolos. S hol ez megvan, váronyba jár nép, nyomor, tengődik mindenféleképp. Azon nemzet gazdag, végtelenül, mert a jövőt írja örökről. Figyeljetek, polgártársak! Február 23-án Párizsban 100 000 ember kelt fel a gyűlölt király Lajos Fülöp 100 000 katonája ellen. Február 26-án kiáltották a köztársaságot. Párizs győzelmes forradalma hírül adta, vége az önkényelmi korszakának. Most indul rohamra Európa minden elnyomott népe, leigázott nemzete. Vesszen az önkényuralom! Tegnap előtt Bécsben is kitört a forradalom, és a nép követelte. Vesszen megtenni! Vesszen a sajtó! És most nálunk is megszólalt a népszava. Le az a sejtőkkel, uraim! Mert aki a kalapját félti, az félti az életét is. Aki a ruháját félti, az félti a bőrét is. Éljen! Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Egyenlőség, szabadság, testvériség!
emlékezetlen napot, amikor a népszava először megszólalt. Március 15-e van, írjátok fel szívetekbe, és soha el ne felejtsétek. Menjünk Budára, nyitassuk meg Táncsi történet. Föltámadott a tenger, a népek tengere. Ijesztve eget, földet, szilárd hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Rengés üvölt a tenger, hánykódnak a hajók, süllyednek a pokolra, az árbóc is vitorra, megtörve tépeló. Tombolt ki te özönvíz, tombolt ki magadat, mutasd mélységes medre, s dobáld a fellegekre bőszült ajtékodat. Jegyezd vele az égre, örök tanulságú, habár fölül a gája, s alul a víznek állja, azért a víz az úr.
Nekünk feleség és porontjaikat kell befogni, ha veszélyen nem kívánkoznak. Ők játszanak, zabálnak szüntelen úgy, mintha mindenik tagocska bennek egy-egy gyomorral volna állva. Nélkünk élményeinkről a gólyák elpusztulnak, mivel mi magunk emésztjük el a hulladékot is. Szép földeinkből vadászni belkeket csinálni, ahová nekünk belépni sem szokott. S egy beteg feleség, vagy egy szegény himlős gyermek megkívánván, lesújtunk egy rossz galamb fiát, tüstént kikötnek, és aki 100 meg 100 000 rabol, bírálja részen annak, kit a szükség garas rabolni kényszerített. Ott halljuk az újabb eseményeket. Mi történt a Városházán és Budán? Bemutattuk a 12 pontot, melyek kívánságainkat tartalmaznak. A polgárság nevében a polgármester aláírta, és az alantálos utaság az ablakból bemutatták. Óriási volt a lelkiség. A helytartó tanácsot felszólítottuk, hogy a sajtó felszabadulását azonnal mondja ki, és a cenzorokat mozdítsa el. Ellenvetés nélkül megtették. Táncsis Mihály államfogoly szabadon bocsátatását kértük. Kiadták a rendeletet, hogy a börtön ajtain megnyittassanak. Kértük továbbá, hogy a katonaságnak rendeletet adjon, hiszen ügyeinkbe semmi szín alatt be ne avatkozzék. Vidőn Mátyást a prágai fogságból kísérte Budavára fel a magyar, akkor lehetett ám olyan osztatlan, általános örömet látni, mint most, vidőn a sajtó, és ennek áldozata Táncsis kiszabadítatott. Szabadságtavasza kezd kiderülni. Legyenek a népek testvérek, a mostoapáknak ideje lejártak. Még más népek karddal vívtak ki, elnemzett puszta szavaival tett. Szavainknak hitelt adhattok. 1848. március 15-e nem csak a magyar, hanem minden nép históriájában fénypontként fog sugározni. A mi győzelmünk nem volt az erőszak győzelme, hanem a jognak fényes diadala. Emléketekbe fogom hívni nagy tetteinket, hogy azokat gyermekeiknek elmondhassátok, hogy őket föllelkesíthessétek, hogy őket inthessétek, hogy hasonló viszonyok közt hasonlóképp cselekedjenek, hogy soha ne engedjék a dolgot annyira jutni, hogy az igazságjogai bárményében lábbal tiporhassanak. Ó szabadság, légy hosszú életű a földön, élj addig, még csak él egy magyar. Ezzel köszöntelek, ezzel valót az életben. Élj boldogul, legyen mindig férfi erőd a vészeken diadalmastul. Európa közepén élt már
március 15-i eseményekről. A műsort előadták a 10. F-osztály tanulói. A műsort összeállította dr. Stancs Lászlóné osztályfőnök, valamint Nyisztor Tamás és Porkolá Béla. Kedves 10. F-osztály, kedves diákok, kedves kollégák! Nem sok dolog van, ami egy nemzet összetartását és egy nemzet erejét jobban tudná tükrözni, hogy hogyan képes az a nemzet reagálni a saját módjára, hogyan képes megőrizni a kulturális értékeit, és hogyan tudja a történelmi emlékeit emlékezetében, vagy akár tetteiben megőrizni. A mai napon, illetve a holnapi nap során nem csak Magyarországon, hanem világszerte számos olyan területen lesz az 1848-as esemény, a megemlékezéseknek a központja, a nagykövetségek bezárnak, ahol egy vagy akár több magyar ember jelen van. Én úgy gondolom, hogy a mai napon, itt most az elmúlt fél órában a 10. F-osztály részéről olyan megemlékezésben lehetett részünk, amire méltán lehetünk büszkék. Köszönet ezért dr. Stancs Lászlóné osztályfőnök asszonynak, a 10. F-osztálynak, illetve az összes olyan résztvevőnek, például az énekkarnak, Bánszky vezetésével, akik egy nagyon komplett és teljes ünnepséget varázsoltak elénk. Én ezt szeretném még egyszer megköszönni, és kérem, hogy mindenki tapsolja meg őket. És akkor most idézem az egyik kollégámat, hogy most megkérném a 9-11. évfolyamosokat, hogy a méltóságukat megőrizve, a széküket megfogva vonuljanak föl szépen rendesen a természetbe.